Azért is jó Londonban angolul színdarabot nézni, mert így például elolvashatjuk Shakespeare azon vígjátékait, amiket már régen láttunk, vagy régen tanultunk a gimnáziumban. Ez lesz például ma is a helyzet az Ahogy tetszik, amit már régen láttam színházban, például Leszeny Jenikővel, és az egyik kedvenc vígjátékom, és itt a Globe-ban fogom megnézni, ami ugye Shakespeare eredeti színháza volt, a 16. század végén épült, egyszer leégett, aztán újraépült, aztán bezárták, és itt ezen a mai helyen 1997-ben építették újjá, körülbelül 230 méterre attól a helytől, ahol eredetileg állt, úgyhogy most ide bemegyünk, és megnézzük, milyen is egy igazi Shakespeare Globe színházban eljátszott, Ahogy tetszik. Imádjuk az indiai éttermeket itt Londonban, de úgy gondoltam, hogy ma a Globe színház előtt, az Ahogy tetszik előadás előtt itt teszünk a Swanba, ami pont a színház mellett van, és hogy is hívhatnánk másképp a Globe színház mellett éttermet, mint a hattyú, a Stratfordi hattyúra utalva. Úgyhogy csin-csin egy kis jó dry martinival, igazi angol ginnel várjuk az előadást. Jöttünk volna high tea service-re is, de a sütik és a krémek helyett inkább egy kis malaccsászárt és egy kis hekket fogyasztunk paradicsommal. Shakespeare szerint színház az egész világ, és színész benne minden ember. Ebben az előadásban itt az Ahogy tetszikben feketék, fehérek, tarkák, lányok, fiúk vegyesen egymás ruháiba öltözve beszéltek és játszottak a szerelemről. Fantasztikusan, mindenkinek ajánlom, hogy jöjjön el és nézze meg. Most pedig Shakespeare után ugrunk körülbelül egy 400 évet, és átsétálunk ezen a hídon, és a Szent Pál katedrális irányába megközelítjük a Barbican negyedet, ahol is a Barbican színházban megnézem a Jézus Krisztus szupersztárt. Ez a kopár, de mindenképpen nagyon impresszív építészeti együttes, remek példája a londoni brutalista építészetnek, amit Le Corbusier indított el Franciaországból, és amit itt a brit fővárosban az 1960-as években kezdtek el megvalósítani, egy olyan területen, amit a II. Világháború alatt lebombáztak. Ebből született ez az egész Barbican Estate negyed, aminek az egyik legimpozánsabb része a Barbican Centre, ami egy fantasztikus nagy oktatási és kulturális központ, tele mindenféle izgalmas kulturális lehetőséggel. Én itt fogom megnézni a Jézus Krisztus szupersztárt. A Victoria és Albert Múzeum Londonban a világ legnagyobb múzeuma, több mint 2 millió tárgyat tartanak itt őrizetben, úgy is mondhatjuk. Általában ezek iparművészeti és dekoratív művészeti tárgyak a világ minden részéről, az egész iparművészet történelmének bemutatása, fantasztikus helyszín, gyönyörű kiállítások vannak, állandó és időszakos kiállítások, amiből a két legizgalmasabb a Mary Quant és a Christian Dior kiállítás most. Negyedik György kisebbik lányának Margit hercegnőnek tervezett speciálisan Christian Diorra fotót látjátok a falon. Christian Dior imádta a 18. századi arisztokrata öltözködést, akár angol, akár francia témában. Ebben a teremben ebből láthatunk egy csodálatos bemutatót. Természetesen ezen a kiállításon nem csak maga a mester Christian Dior ruháit láthatjuk, hanem minden olyan tervezőt, aki a Dior ház életében fontos szerepet képvisel, Jennifer Ferré, Yves Saint Laurent, vagy akár John Galliano, vagy Raf Simons. Az egyik legemlékezetesebb Dior kollekció John Gallianónak az egyiptomi kollekciója volt, ebből is látunk itt néhány darabot, illetve nagyon-nagyon sokféle nép és kultúra inspiráció alapján kínai, japán, mexikói és egyéb ruhákat a Dior ház összes tervezőjétől. Hey, little sister, I don't mean to waste your time. This might be
Christian Diort az utazásokon és a 18. századon kívül a leginkább a virágok és a kertek inspirálták. Azt mondta, hogy a hölgyeken kívül a virágok a természet legcsodálatosabb teremtményei. Ebből látunk most ebben a teremben megint csak egy elképesztő összeállított kollekciót. A csodálatos fehér teremben láthatjuk azt, hogy hogyan is működik a Dior műhely, a Dior Atelier, ahol szorgos kezek kézi munkával először fehér anyagból, molinóból megtervezik és megvarják a ruhákat, ami utána a nemes textilekből elkészül. Mindenkit meghívok egy kis álomutazásra, hiszen az esti ruhák, a báli ruhák mindig az álomvilágát képezik, ezt mondta Monsieur Dior is, és ebben a teremben megcsodálható egy fantasztikus gyűjteményt a Dior esti kreációkból. Visszajöttünk ide South Bankbe, mert itt vasárnap óriási hiszti van, a gyerekeket nem lehet kirángatni a szökőkútból, és megígértem, hogy nem csak fine dining Michelin csillagos indiai éttermeket fogok nektek bemutatni, hanem egy igazi indiai street foodot is. Itt van ez a Mr. Bombay nevezetű kis konténer, amivel meg fogjuk kóstolni azt, hogy hogyan készítik ki street food jelleggel az indiai finomságokat. Bemutatok nektek egy csodálatos hölgyet, akit úgy hívnak, hogy Matilda, gyönyörű neve van. Itt angolul csak Tilda, mint Tilda Swinton, és ő egy divattervező, úgyhogy rögtön vele fogunk beszélgetni, de először veszünk valami kis indiai kaját. Az volt az álmom, hogy megnyissam a saját márka stúdiómat. A Divat stúdió, igen. Milyen névem? Tilda Art. Tilda Art. Én Budapesten kezdtem a márkámat 2009-ben, filmszalagból készítettem ruhákat, újrahasznosított függönyöket, ruhákat használtam, és itt, amikor megérkeztem Londonba, riksabázison találtam egy csomó bicikligumit, és immár beleszerettem. Óriási. Utolsó napra hagytam egy nagyon izgalmas gasztroélményt, még akkor is, hogyha általában ezen az alkalommal indiai kajákat próbáltunk Londonban a Front Row Squaddal, de úgy gondoltam, hogy egy spanyol, igazi kulináris élményt nem hagyhatok ki. Ez elég friki. Y a mi chef lo que le gusta mucho a David Muñoz es pegarte una patada en el paladar. Y con cada bocado que pruebes lo vas a ver que te pegamos un patadón en el paladar. Son sabores fuertes. Muy bien. Ya lo vas a ver. A legjobb ötlet, hogy az osztrigának a házát kívülről megégetik egy picit a roston, elképesztő finom füstös íze lett. Baby lamb chop, okay? We cook it 24 hours. 24 hours? 24 hours, 60 degrees, and we complete with robuchon puree. Sauce that we made with lamb bones, purple potatoes, and crystal potato.
utolsó programpontra. Notting Hill Carnival, ez itt kezdődik és itt folytatódik. Na, hogy innen hogy fogunk kijutni és hogy érjük el a repülőt, azt mondjuk rohadtul nem tudom. De majd meglátjuk. Hogy azt mondják, hogy ma itt vasárnap a családi nap van, azért ilyen szolid a társaság. Holnap egyébként sokkal durvább lesz, sokkal jobban fog hasonlítani a riói karneválra. Az emberek kiadják a lakásukat, hogy lehessen WC-nek használni, ebből állítólag ilyen 400-500 pontot is össze tudnak egy nap szedni. Hát tényleg nem tudom, hogy jutunk innen ki. Kérem szépen, egy órás késéssel elindulunk Budapest felé. Azt kell mondjam nektek, hogy sikerült megszeretnem Londont, valószínűleg ez közrejátszott a 30 fokos gyönyörű napsütéses időjárás, és az összes olyan program, amit megterveztünk és amit meg is valósítottunk, a színházak, a fantasztikus hajótúra és az éttermek, mert itt el kell, hogy mondjam, hogy az indiai gasztrotúrát azért ma az utolsó nap leverte David Muñoz és a Street Show a spanyolos gasztronómiájával, a szuper csapatával. Nagyon jók voltak az indiai kaják, és de azért a spanyolokat úgy látszik nem lehet leverni. Ez volt a Front Row Squad, jövünk!